Bilinszky János, a fényességes angyal is. Emlékezés egy világháborús karácsonyra. Az égbolt elsötétedett, s akár a végítélet zord fellege tört volna ránk, a föld is oly sötét lett. Gyermekszívünk is oly nehéz. A házak és a kertek, az egész törékeny világ éreztük, velünk reszket. Aztán a roppant csöndön át puhán és észrevétlen, a hangtalan meginduló és puha hóesésben, akár a fényes pejhek is vigyázva földet értek, a fényességes angyal is, ő is a földre lépett.